megadja kis embernek hatalma, és betart, ahol csak betarthat, mert ő lesz a főnök, az eheti, és betart, ahol csak teheti, mert tucat ember, csak egy a sokból, hogy milyen ostoba, az szinte sokkol, szóval arról fog szólni ez a fasz a szöveg, hogy miért ilyen kurva nagy fasz a tömeg, hogy a tömeg miért ilyen ostoba, mert több agya nem is volt soha. Mások gondolkodtak helyette, és amit eléraktak, azt megette. Hát nem érted paraszt, hogy szabad vagy? A hangod kicsi, de a szabad nagy, de neked a szabad kicsi, és a hangod nagy. Ja Istenem, de hangos vagy, ez itt a szabadság. Elérted? Szabad vagy paraszt, hát nem érted? Hát látod, ez itt a parasztság, hogy nem érted mi az a szabadság, és éppen ez itt a lényeg, hogy azt se tudják miért élnek, csak azt várják, hogy valaki majd mutat nekik egy könnyen járható utat. Erre nem mindenki képes, az ilyen ember ritka, de éppen ebben rejlik a nagyság tika, hogy a tömegnek gyűjt a szabadsága, de neked valódi aranybánya, ezért amit ma elvehetsz, ne hallasz holnapra, és amit ma eltehetsz, ne hagyd a holtakra, mert szabad a piac, és szabad a vásár, szabad a rablás, csak erre vártál, szabadon élhetsz, és szabadon hallhatsz, szabadon ihatsz, és szabadon falhatsz, szabadon téphetsz, és szabadon lőhetsz, eladhatsz, vehetsz, bárkit lelőhetsz, és elmehetsz, bárkit megvehetsz, bármit elvehetsz, bárkit eltehetsz lábalól. Első így lehetsz már ahol, amit csak Kentebe basszuk a világot, Kenterbe basszuk a világot, amit csak Kentebe basszuk a világot, Kenterbe basszuk a világot, amit csak Kentebe basszuk a világot, Kenterbe basszuk a világot, amit csak Kentebe basszuk a világot, Kenterbe basszuk a világot. Van, aki bevéthet, jegyez a nevét meg, ő lesz az embered, mert kell neked, így lesz veled egy-két fejes. Ez így helyes, hogy az lehess, akire hallgatnak, akiről hallhatnak, akiben bízhatnak, akinek valhatnak, akinek adhatnak, akitől kérhetnek, akiért hallhatnak, akinek élhetnek, és így vagy forrása az életnek, mert így van forrása a vérednek. Így leszel ura a tömegnek, és a hőse ennek a szövegnek. Tessék, a lehetőség nyitva áll, hogy te légy korunk hőse, az ideál. Én megírok rólad egy szöveget, csak hogy én is lerántsam a tömeget. Te leszel élet és halál ura, én meg a profétát, hát nem fura. Te leszel a világ királya, úgyhogy én se dolgoztam hiába. Hát tessék, itt van a profécia, teljesítsd be, emberfia. Ilyet bazd meg, kilátod, Kentebe basszuk a világot, amit csak Kentebe basszuk a világot, Kenterbe basszuk a világot, mert mi csak Kentebe basszuk a világot, Kenterbe basszuk a világot, Kenterbe basszuk a világot, Kenterbe basszuk a világot, mert mi csak Kenterbe basszuk a világot, Kenterbe basszuk a világot, mert mi csak Kenterbe basszuk a világot, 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 Kenterbe basszuk a világot.